Tőkés László független jelölt kampányának részeként megtartották az első pátriumi cigányprimás találkozót. A rendezvény két színhelyén, Nagyváradon és Bihardiószegen teltház előtt Magyarország és pátriumi zenekarok léptek a színpadra. A megszólalók elmondták, a szeretet, a szabadság, a demokrácia a cigányok lételeme. Őket mesterséges határok nem választhatják el egymástól. A történelem folyamán mindig kisebbségben éltek. Az európai parlamenti választások során Tőkés Lászlóra adják voksukat, mert ő a legilletékesebb, aki ügyüket képviselheti. Belőletek szakadt ez az ember. Elhozta a szabadságot közénk, és most tovább viszi az Európa Unióban, hogy megmutassa, milyen fantasztikus népe van neki. A világ cigányai így is bebizonyítják, hogy minden hívószóra ott vannak, ahol nagy szükség van rájuk. Én őszinte szívvel remélem, hogy ha már egyszer európai polgárok lettünk, akkor határok nélkül kell, hogy bebizonyítsuk, hogy a mi kultúránk, a mi hagyományunk is olyan, hogy az egyetemes emberi kultúra szerves része. Tőkés László miután elénekelt egy népdalt, megerősítette. Egy nagy család tagjaként ő tolmácsolhatja az Unióban, milyen gondjaik vannak a cigányoknak, a magyaroknak és a románoknak egyaránt. Nagyváradon a legutóbbi népszámolási adatok szerint 8000 cigány él. Számukra a Királyhágó melléki református egyházkerület cigánymissziós központot alakított ki. Ebben a színpadon is fellépő gyermekeket oktatják. A városban csak egy cigányzenekar működik. Primásuk Kis Csaba a Kárpát-medencei Primás Fesztiválról az első díjat hozta haza. Nagyon sajnálom ez egyetlen egy dolgot, hogy a cigányzenekarok épp úgy, mint Magyarországon, nálunk is el vannak felejtve. Fellépéseket lakodalmokba nagyon ritkán, tehát cigányzenekarral nagyon ritkán. Kis Csaba és zenekara legszívesebben magyar népzenét játszik. Mint elmondta, annak örvendene a legjobban, ha a táncos lábú fiatalok a hegedűt is kezükbe vennék, hiszen lenne mit tanulniuk a világhíres nagyváradi primástól.